kérdését. Ez nekem nagyon feltűnő volt, hogy többes számú mondatai vannak, és nem egyes számú mondat. Végülis megtesz valami esetben, azt feltételezem, hogy az elmúlt nem tudom, 24 órával ezelőtt, ha bármi Ennyit nem dolgoztunk egyetlen választási kampányban sem, és a magyar nemzetet fogjuk sorra. Köszönöm szépen. Sziasztok, köszönjük szépen. Hello, köszönjük szépen. Sziasztok. Köszönjük, sziasztok, hello. Hajrá, hajrá, hajrá. Amíg a nemzetnek haszna van belőle, teszem.